reggelt kívánok, ismét egy videó, itt csak a városon belül, napló helyett videóblog, vagy videónapló, vagy emlékkönyv, vagy képeskönyv. 2023. november 12-e szombat, nem, vasárnap reggel van, azt mondja 6 óra 15 perc. Nem hazamegyünk, hanem csak szép finoman megyünk a babámhoz. Én megyek egyedül most a babámhoz. Ez a mostani babám. Utolsó, ezt még nem tudom. Ki tudja. Ezt dobta a gép, szülnapja van neki, pontosabban holnap lesz szülnapja, és mindjárt meglátogatom. Munkahelybe átadtam mindent, most így, más semmi érdekes nincsen. Reggeli vezetős blog. Autóról fejlemény, továbbra is Hyundai Accent 2004. december 12-i fehér 4 ajtós 1.3-as limuzin, hogy festő megvan, alvázvédelmet megcsinálta volna, festést is megcsinálta volna, került volna 200 000 forintba, anyaggal együtt, ugye 4 sárvédőív, illetve az alja, lengőkarok, rugóktól kezdve mindenig. A bölcsőnek nem ártana, mert körülbelül még 3-4 műszaki van bölcsőbe, aztán cserélni kell. Ez az autónak a legnagyobb problémája, illetve a klíma, kompresszor, hangos, csendes, megbízható motor. Megkapja az olajat, mert megkapja a vizet, akkor olyan, mint a Suzuki motor, örök élet. Főleg az 1.5-ös 88 ló vagy 90 lóerős motorok, azok soha nem döglenek meg. 1.3-asok azok kicsivel gyengébbek megyek. Hát azért nem mindegy, hogy 1.5-ös 88 lóerős vagy 1.3-as 86 lóerős. Autó megy, mint a golyó. Egy kormányaállítás nem ártana neki. De jelen pillanatban még más egyéb fontos dolgom van. Még arra nem jutott forint. A festést azért nem vállaltam el, mert egyrészt gyanús volt nekem a alvázvédelme, hogy simán egy több komponensű ricsivel kívánja lefújni, olyanról én még nem hallottam. Több komponensű ricsiről, alvázvédő is, rozsdagátló is, meg alapozó is, meg minden faszomban benne. Lehet, hogy ipari felhasználásra használnak ilyet, én jelenleg ilyenről nem tudok. Az interneten találtam ilyen jellegű anyagot. Én azt gondolom, hogy az alváz és üregvédelmi lekaparás, leporszívozás, letisztítás után egy rozsda gátló vagy rozsda semlegesítő feltétet rá kell győzni, ezt érdemes. Ez valami jobb minőségű, vagy hát igen, egy gyökért hallátom úgy, ahol tilos belőz, azért van a kamera az autóban, hogy akkor az ilyenek radővereket csinál valaki, azt lehet nyugodtan. Azt lehet nyugodtan videózni. Szóval nem vállaltam el ezért egyrészt. Most egy másik cimborát várok, aki mondjon rá valamit, hogy meg lehet-e, hogy lehet-e, hogy mit csinálja, mit kell rá, hol kell rá. Tisztességes munkát szeretnék az autón, főleg a bölcső védelmében.
tisztességes munkát a bölcső védelmére, közben megpróbálok szerezni egy bölcsőt, hogy illetve oldallemezeket, amit kerékjárat éveket, amit karosszér negyednek hívják, illetve hátsó lemezeket, ha bár nincs hátsó javító lemez, nem gyártott a Hyundai, hogy verjem az apját a faszonban tényleg, hogy lehet egy ilyen autógyártó, hogy minden autójának rohan a hátsó kerékjárati íve, kivétel nélkül elad belőle sok milliót, és egyszerűen nem gyárt hozzá kerékjárati ívet, ugyanakkor a motor elpusztíthatatlanul építi, ugyanúgy a váltót elpusztíthatatlanul építi, ha van benne olaj, illetve a motorban hűtővíz. Továbbra is hiszem valami az aljában, valószínűleg, hogy a gumiszillent a fémben, ki van száradva, mert folyadékot kapott a lámolgot. Van VD40 kocsiban. Autón található karosszéra lemeket szintén nem lettek lefújva, mert ahhoz hideg van, oldószerek eltávolására kell minimum 72 óra festés után, így ezért ezt nem vállaltam. Nagy valószínűség az fog történni az autó. Lecsiszolás, rozsdagátlóval lekezelés, rozsdagátló alapozó után lekezelés után egy pár hét múlva lesz csak festés. Az autó egyszerű akrilfestékkel festve, tehát ez egy érdekes modell, egy alapmodell. Alapmodellre van benne klíma. Ez érdekes. Alapmodellre van benne klíma. Az is érdekes, hogy a Hyundai Accent 2002 évig jártott modelleihez van javítóív, zsírújba is. Köszi. Van javítóív, zsírújba. Nem láttam az indexét, húztak, hát persze, hogy nem láttam, mert az orrában nincs szerelve neki előre néző index, hanem csak oldalra tiktakkoló indexe van neki. Úgyhogy is megérne egy érdekes misét, hogy egy érdekes dolgot, hogy tulajdonképpen miért gyártanak olyan típusú lámpákat, design szempontjából jó, de gyakorlati szempontból nagyon gyenge, hogy össze-vissza. Nem értem ezeket a dolgokat, hogy még kell minden, tehát a kombihoz más, a kupéhoz, a 5 ajtóshoz, a 4 ajtóshoz, más ilyen külső karosszéri elemeket tartozékot gyártani. Én nem ezt egyformán, na most harcolt le a városi világítás, visszalökök a 2-esbe. Nem szereti 1500 alatt forog az autó, ez nem szereti ez a motor. Ezt nem arra van tervezve. Úgyhogy így 340 000 forintos roncsot vásároltam lényegében, amit én újítok fel, végén lesz 1 millió forint. 500 000 ráfizetésre lehet tulajdonképpen a jármű, de egy egyedi jármű. És 500 000 forintos ráfizetés mellett még van mondjuk 16 infarktus, 8 agyvérzés, és vagy 3 állópár. Tehát ez van. Abban az időben, amikor én ezt vettem, nem lehetett vásárolni, ez nem volt. Most már kerülnek ki autók. Most legutóbb olyan hirdetést láttam, hogy ezt eldobtam. Rozsda és karosszéria hibamentes autó. Méghozzá egy 2002-es Bordeaux színű Renault Megane. Anyám. 1.6-os Elizé felszereltségű
Ülök reggel egyes, hát az anyám idegesül is, én olyan ideges lettem tényleg, hát. Na mindegy, szóval ez van. Úgy döntöttem, hogy mihelyest engedi a lehetőségem, fogok keresni egy másik 1.3-as ugyanilyet, járművet, és veszek még egy ugyanilyet. És az lesz nekem a alkatrész bázisom. Ha nem találok megfelelő bölcsőt hozzá. Igen, hogy egy bontott hátsó lámpát adja az egyik 7500 forintért, a másik 14.000 forintért adja. És akkor a boltban a zsírói, még ha utángyártott is 16.500 forint. Hát csak a műszaki látni, aztán kicserélem, beteszem a régi. Hát, szóval lehetetlen dolgok vannak itten. Egy kicsit szétcsapomból beszélünk, nem csak komor nincsen tervem. Nincsen komplet. Fáradt vagyok, hogy nem is tudom, még reggelben fogalmazásgátlót bevettem, na ez a lényege neki. Szép Seat Leon, hozzá egy Swift. Ott még egy Swift van. Karosszéria a lemez nem lukas, a küszöb nem lukas, egyáltalán ilyen problémán nincs. A bölcső kicsit rozsdás, amit kellene, a hátsó nyúlvány meg lett csinálva. A hátsó nyúlvány meg lett csinálva. Az semmi problémája nincsen. Hát kénytelen vagyok ide beállni. Nem tudok hova beállni. Itt lakik a babám albérletben. Az is megér egy misét, hogy tulajdonképpen volt nekem egy másik babám, aki gazdag csaj volt az átlaghoz képest, mert volt egy autója, 2 lakása biztos, de szerintem 3, földje is, aranya is volt neki, és munkanélkül jó el volt. Tehát lakása bérbadása szerintem nyugdíjas is. Tehát valami rokkant le van százalékos, szerintem CRP problémái voltak, vagy valami hasonló. Tehát titkolózott, túl sok titok volt belőle, és ugye így nem értettem meg a menyecskét, ezért döntöttem, hogy elhajtom a fenébe. Helyette találtam egy másikat, mondom, hát ugye, a Széchenyi lakik a gyerekeivel. Ó, mondom, itt lakik egy lakásban, nincsen saját lakása, gyerekei lakik. Aztán kiderült, hogy albérletben lakik, és a húgyos bugyin kívül semmilyen nincsen. Van egy öccse, annak sincs saját lakása, Gáthör. Az anyjának viszont van egy háza, meg 25 hektárnyi földje. De egy anyagias csaj, öreg picsa, anyagias öreg picsa, például tudnék még ezerni még ezt dolgot felsorolni. Így, de ez egy reggeli videoblog, napló. Önmagamnak, vagy valaki másnak, aki esetleg megnézi, hát kétleni. Gondolkodom még ezen. Közben a Messenger üzenet megérkezett. A kollega lehet elvállalni helyettem az egyik napot. Új tanfolyamot kezdtem, és az új tanfolyamnak gyakorlati idejét kell tölteni, és a munkahelyről cserélni kell. Egyet már elcseréltem, meg hogy orvoshoz is el tudok menni, így egy másikat, azt a kollega is kívánta elcserélni, pont nekem
Jó cserélte áll, úgyhogy ez is jó. Na, 15 perc letelt, jó kis videó. Elindítom, hogy menjen föl. Na, le, közelebb jelentkezem.